Üdvözlök mindenkit, Veres Judit vagyok, és a mai interjú alanyom Bagi Sándor, akinek azért örülök, hogy elvállalta, hogy beszámol arról, hogy mi a tapasztalata az Akasexel, a TradeLockerrel és a TradeX Masteryvel, mert emlékszem, amikor felutazott hozzám, legalább 3 órát utaztál azért, hogy 1 órát tudtunk csak találkozni, gyakorlatilag néhány instrukciót adtam neked, hogy hogyan kéne ezt a platformot használni, és aztán hazautaztál, és még talán egyszer-kétszer beszéltünk, de igazán nem sokszor, és ma, amikor a kiutalásodról kérdeztél, és ma ki is utaltunk ugye $700 a TradeX Mastery felületedről, ami már az Akasex profilod volt, akkor kérdeztem rá, hogy ezt hogyan csináltad meg ennyire rövid idő alatt, mert hogy azért nagyon rövid idő alatt mentél át a challenge-en is, és nagyon rövid idő alatt jutottunk a kiutalásig. Szóval mi a te tapasztalatod, és hogyan jött ez az Akasex egyáltalán? Mennyire vagy te profi trader vagy? Nem, én egy teljesen üdvözlök mindenkit, jó estét, először is Bagi Sándor vagyok. Tehát én egy teljesen, hát azt mondom, hogy itt az elektronikával kapcsolatban nem azt mondom, hogy antitalentum, de nem nagyon könnyen kezelem sem az okostelefont, sem a számítógépet. Hogyha bajba vagyok, mindig a gyerekeimre szorulok. Úgyhogy emiatt is utaztam fel hozzád Pestre, hogy megtudjak egy-két dolgot, hogy mit, hogyan kell csinálni. Ugyanis amikor én kapcsolatba kerültem az Akasex-szel, és eldöntöttem, hogy belépek, akkor ugye mindenkinek el kell dönteni, hogy mit szeretne. És mellett, hogy mondjuk turkálnék mások zsebébe, mindenkinek megvan a maga keresztje. Van, akinek kisebb, az enyém elég nagy, amit cipelek, és ez egy ilyen megfelelési kényszer, ami az elején nyomja az embereknek a vállát, és első körben nem tudtam eldönteni azt, hogy én ezt fogom-e tudni csinálni, meg tudok-e felelni ezeknek a kihívásoknak, amiknek itt meg kell felelni, és ezért egy előfizetéses számlát vettem, amihez kaptam ajándékba egy 10 000-es számlát. Igen, ugye aki nem ismeri az Akasexet, annak csak így összefoglalva, tehát amikor az Akasexre előfizetsz, a havidíj mellé egy $10,000 ö, keretet kapsz, amivel tudsz trédelni, ugye ez $143 plusz egy $30 szerver használati díj, és akkor ugye egy kicsit tényleg úgy van, ahogy mondod, hogy rögtön az első hónapon úgy érzi az ember, hogy valamilyen ilyen versenybe, lóversenybe indult, hiszen meg kell csinálni a 10%-os challenge-et, kihívást ahhoz, hogy majdan aztán ugyanez a kiutalás megtörténjen, utána pedig egy 5%-ot. Na és akkor itt jössz te, aki majd elájultam, amikor te mennyire csináltad meg a 10%-ot? Hát azt hiszem 5 vagy 6 nap volt. Igen, A tehát te jobb 10%. voltál, mint én, mert én nekem 10 nap volt az első, tehát 5 vagy 6 nap, igen. 6 munkanap, mert hétvégén ugye nincs trade, tehát hétfőtől péntekig működik a tőzsde, és aztán a második kihívást, az Hát 5%-ot. az meg volt 4 nap alatt, de kellett rátoldanom egy napot, mert ugye 5 nap a minimum, ami Így van, tehát szükségeltetik. ahhoz, hogy a kiutalás, ahhoz, hogy te egy funded számlád legyen, ahhoz legalább 5 napig kell trédelned. Ez nem azt jelenti, hogy 5 napig egyébként mindig trédet kell indítanod, hanem azt jelenti, hogy meg lehet ez 2 nap alatt is, de 5 napig még nem fogják ugye bekérni az adataidat, a verifikációt, stb. Ahhoz, hogy ez egy éles számla legyen. És aztán hogyan folytatódott az, hogy most ugye ebből a $10,000 számlából mennyi profitod lett, amikor ez már egy éles számla volt? Hát egy vagy 2 napot kereskedtem, és $916 volt, aztán mindjárt meg is álltam, hogy akkor nézzük meg, hogy jön ez a pénz ki. Uh-huh. És akkor ezt a számlát félretettem, és eldöntöttem, hogy veszek egy nagyobbat, és akkor vettem egy $100,000 számlát, és ahogy megvettem a számlát, rá 2 napra jött egy lehetőség, azt hiszem egy bond formájában, hogy 50% volt a 200 000-es. Uh-huh. Úgyhogy vettem mindjárt egy 200 000-eset, és hát ugye nem nehéz kiszámítani, hogy a nagyobb számla nagyobb pénzt hoz. Ebből kifolyólag a 100 000-es számlám háttérbe tolódott egy kicsit, úgyhogy most
azt hiszem február 3-án vettem meg a 200-as számlát, és ma vagyok 219-nél majdnem, úgyhogy ez hónap meg lesz szerintem az első kihívás. Tehát én azt tudom javasolni mindenkinek, hogy az egy dolog, hogy kapunk egy nagyszerű terméket. Egy óriási háttérrel, illetve Juditék hátterével, amit tudnak, csak segítenek mindent, amiben csak kérdés merül fel, de a másik óriási háttér, amit mi magunknak, saját magunk mögé tudjuk tenni, az az éves számla. Tehát egy 200 000-es számlával sokkal nyugodtabban, sokkal kényelmesebben, sokkal kevesebb izgulással, és sokkal nagyobb profitot tudunk megtermelni, és emiatt is vettem én a 200 000-es számlát is, mert ugye a 10 000 számlát az elején dolgozik az ember, mint egy kis hangya rakosgatja össze, de hát most, mikor nekiáll trédelni a 10 000 számlával, főleg egy kezdő, mint én is, jó, kerestem $35, és akkor mi van? Tehát amellett, hogy van egy kényszer, mellette általában az embernek van egy párja, aki hazajön, na mi van? Ez volt az első kérdés. Hát És, 35 dollár van. Ó, hát annyit elköltök hazafele a közértbe. és azzal ugye nagyon nem megyünk messzire, és egy 200 000 számlánál, ugye, hogyha mi nem akarunk foglalkozni, vagy nincs időnk foglalkozni a trédeléssel, és csak ráhagyatkozunk a tap to trade és a hivatásos kereskedőre, aki dolgozik helyettünk, ugye, ő biztonságosan mindig a lehető legkisebb kockázattal teszi meg nekünk a trédet, de még így is a 200 000-es számlánál magától érthetődően ezek a számok 200-300 dollár minimum. Igen. Tehát így aztán ezért mondom én azt az új belépőknek, hogy aki teheti, tudom, hogy mindenkinek Magyarországon élünk, kevesek a fizetések, ez köztudott. És mindenkinek kevés a pénz, de amennyiben megteheti, az akkor próbálja meg összerakni, és a nagyobb számlát válassza, csak a saját Nyugalma miatt. boldogulása és a saját maga miatt is. Amúgy ez lehet például, ugye mindig azt mondják a traderek, most kint voltam Prágába, és két nagyon komoly trader volt ott, akiknek nagyon komoly portfóliójuk volt. Mindjárt megmutatom a te portfóliódat is, mert én hiszek abba, hogy a dokumentáció az hangosabb a szavaknál. De kérdeztem őket, hogy gyakorlatilag hogyan lehet megcsinálni, mit mondjak az embereknek, annyira szeretném, hogy tényleg, ugye sokan azt mondják, hogy túl szép, hogy igaz legyen, és ebből ezért maradunk ki egy csomó minden dologból, de hogy mit mondjak nekik, és akkor ugye ők azt mondják, hogy a türelem, a nyugalom, a bizalom az, ami elvezet oda, hogy valaki mondjuk el tudjon érni egy sikert, és ez a nyugalom, ez akkor meg lesz a számlával, és azt mondja, hogy tűz ki egy célt, tehát lehet, és afele menjél, tehát konkrétan nevezd meg azt a célt, amire te akarod azt az összeget összetrédelni, hogy te egy feszes tervet tudjál tartani, és például ez nagyon jó, amit mondasz, hogy elindul egy havidíjjal, és legyen az az első cél, hogy annyi pénzt csináljon, akár ugye te most ma 700 dollárt utaltál ki, tehát egy picit kéne csak hozzátenni, és ebből most meg lehetne csinálni egy éves díjat valakinek. Lehet ez az első cél, hogy egy havidíjból és egy 10 000 dolláros számlával fel tudjuk növelni, ugye 999 dollár az éves díj, hogy akár felmenjünk akkor a 200 000 dolláros számlára. Megmutatom azokat az eredményeket, ugye ez egy nagyon rögtönzött bejelentés, tehát nem is csináltam prezentációt, csak átküldted a fotókat, én meg fogom osztani, de amiközben megosztom, mondjál néhány hibát, mert ugye azt fogják mondani sokan, hogy jó, ez túl szép, de mik azok a hibák, amiket el lehet követni, és esetleg amit te is elkövettél ebben az időszakban, aminek azért a vége neked akkor is egy sikersztori. Hát be kell tartani a, azokat a szabályokat, amiket mondtál. Ugye van 5 szabály, és célt kell kitűzni,
és nyugodtnak kell maradni. Nem szabad, ha célt elérted, nem szabad tovább trédelni. És én, mivel nagy rajtam a nyomás, meg a megfelelőségi kényszer, én beleestem ezekben a hibákba, és elkövettem azokat a hibákat, amiket nem szabad. Itt az alapszabályok között az is van, hogy mondjuk hétvégén nem lehet trédelni, illetve hírek alatt nem lehet trédelni, illetve a saját magunknak kitűzött célok. És amikor az ember biztosra megy, akkor a taptótrédet használja, és az egy jellegzetes csengő hang. Mhm. És ez a csengő hang annyira beleívódik az emberbe, hogy tudat alatt már nem lát más, csak pénz, pénz, pénz. Mhm. És én elkövettem azt a hibát, hogy pénteken 5 órakor, mikor jött két ilyen taptutréd, rákattintottam mind a kettőre, mert ugye persze kell mind a kettő, Mhm. nem csak az egyik, de ugye akkor nem gondolkodtam, csak tudat alatt automatikusan nyomtam rá Belekezdtél. a telefonra, és utána kezdtem el gondolkodni, de hát péntek van. És jött egy olyan változás, ugye én a Joelt követem, az arany USA dollárra fogadok általában, és pont megfordult az irány, és elkezdett mínuszba menni a számla, és ilyenkor két dolgot csinálhatunk, vagy lezárjuk és elkönyveljük a veszteséget, vagy lejjebb visszük a toploszt, és ugye még nagyobb veszteséget realizálunk. Nyilván azt csak akkor realizáljuk, amikor lezárjuk a számlát, de mivel toltam lefelé, hogy majd megfordul, és mivel péntek volt, péntek délután, hétvégén már eleve lassabban megy Így a van. kereskedés, meg a forgalom, és eljutottam odáig, hogy itt a hétvége, a számlákat letoltam, mert gondoltam, majd megfordul az irány, de ugye nem fordult meg, még nagyobb veszteséget realizáltam, és a két számlámon hát több mint $1000 vesztettem azon a napon, mert ugye le kellett zárnom a számlát, mert ha nem zárom le, akkor meg elveszthetem, mert ugye hétvégén Igen. Igen, igen. nem trédelhetek. Itt pont az a Hát, kép van, ahogy a $700 kiutaltad, egy ilyen képet betettem. Tehát, hogy ez a mostani, ugye ez a 10 000-es számlátból pont ma utaltunk ki 700 dollárt. Tehát az egyik, amit mondasz, hogy amire az embereknek akkor figyelniük kell, az a mínuszok, ugye, hogy hétvégén, péntek délután már ne kereskedjenek, hogy azzal kalkuláljanak, hogy mennyi lesz a mínusz, és hogy meg tudjanak állni, ugye ez is egy nagyon gyakori probléma. Most megosztok még képeket, ezek mind a te önmérséklet, számláid. igen. Önmérséklet, azt mondtam, igen. Önmérséklet, igen, ez abszolút, ez is a te számlád. Itt látszik, hogy 19.241 dollár pluszban vagy ugye a 200 ezeres számládon, de összesen most még csak 18.857-et mutat, ugye, mert látom, hogy közben pont vannak, és látszik, hogy nem olyan nagyon nagy összegek, most nem lebecsülve, de azért itt 500, 226, 353, itt van egy 800 dollár is, 830 dollár, de hogy azért tényleg egy nagyobb összeggel nyilván nagyobbat lehet nyerni, nagyobb profitokkal, nagyobb léptékbe lehet haladni, ugye? Mondják is, hogy itt nagyobb foci van, nagyobb lehetőségek vannak, ez is még az a számlád, itt is látom, igen, ugyanazt a lehetőséget. Itt is látszik, hogy azért itt kisebb, nagyobb összegek is vannak, hogy mekkora lotszámoknak hívják ezeket, hogy mekkora lotszámokkal mész, hogy mekkora lotszámokkal működsz, és hogy azért szépen jönnek az eredmények. És mi a tapasztalatod? A tap to trade-ekből jönnek inkább ezek, vagy a trade alertekből? Hát a nagyobb számok, amiket ott látsz, azok a trade alertek, Uh-huh. de én azt csinálom, hogy amikor a Joelnek a tap to trade-jére rákattintok, akkor azzal párhuzamosan elindítok, tehát megteszek még egy tétet, ahol talán egy kicsit nagyobb lotszámmal próbálok menni, és így
így nagyobb hozamot tudok realizálni. Igen, ez az De én taktikám is, és ez nekem is nagyon jól működik, viszont teljesen párhuzamosan megyek, ugye Joel Arias-szal, abszolút ő egy kolumbiai, vagy származó Amerikában élő trader, 16 évet kora óta trédel, és az egész személyisége és minden nekem ugyanúgy, ahogy neked is teljesen megfelelő, és hát látszik, te is akkor egy piacon, ugye csak az aranyjal és az USA dollárral igen, kötsz. Ez is nagyon fontos, mert nagyon sokan ez hibaként ezt a tréderek mondják az 5 hibába, hogy az nagyon nagy hiba, amikor össze-visszaugrál az ember piacok, tréderek között össze-visszaugrál, és nagyon-nagyon örülök a te kiutalásodnak, mert bár én akartam, és én voltam az első, aki kiutaltam ebből itt Európában összeget, mert a dokumentációban jobban hiszek, mint a szavakba, és azt hittem, hogy akkor majd, ha látják az emberek, hogy kiutalunk, akkor majd sokkal több ember lesz lelkes, de azt látom, hogy az emberek a gondolkodásuk viszi előre vagy hátra, mert van, aki a személynek se hisz, ugye? Jó van, persze lehet ilyet csinálni. Szóval lényeg az, hogy nagyon-nagyon örülök neked, és nagyon-nagyon büszke vagyok erre az eredményre, amit elértél, és nagyon köszönöm, hogy megosztottad ezeket az információkat, hogy segíted azokat, akik most találkoznak először az Akasexel, vagy a TradeX Mastery felületével, vagy TradeLocker felületére, mert ugye az Akasexnek egyedülálló a Tap to Trade funkciója, amivel tényleg azt tudom mondani, és legyen ez a zárszónk, hogy talán nem bántalak meg, amikor azt mondom, de mondhatom magamra is, hogy átlagos emberek, átlagos képességgel, akik soha nem foglalkoztak előtte, gyakorlatilag mennyi idő alatt tudnak sikert elérni, akkor ez legyen az zárszó. hát szerintem, hogyha valakit megállítok kint az utcán, és berángatom ide, és megmutatom neki, 1 hónapon belül. 1 hónapon belül. Jó. 1 hónapon belül. Nagyon-nagyon szépen köszönöm neked, hogy itt voltál, és tényleg itt Nagyon személyesen is, szívesen. hogy gratulálhatunk neked. Remélem, hogy minél több emberrel tudok majd ilyen interjút csinálni, akik ugyanígy az ő első kiutalásukba vendégeim lehetnek itt a mi podcastunkon, úgyhogy köszönöm szépen neked, és további sok sikert kívánok. Köszönöm én is, további szép estét.